Ültes fát, hogyha más nem, lombot áld. Árnyékában megpihenhetsz, gondot ő visel rád. Pomázon születtem, itt élek a családommal, van 4 kicsi gyerekem. Sok esetben azt érzi az ember, hogy még mindig egy ilyen falusiasabb környezet Pomáz. 2000-ben lett város. Az elmúlt 5 évben viszont hihetetlenül megdúszott az itteni lakosságszám, tehát rengetegen kiköltöztek. Elkezdtem foglalkozni itt Pomázon a pomázi ökokörrel. Nem én kezdeményeztem ezt a közösséget, de nagyon megtetszett. Amikor először alapult ez az egész közösség, akkor az volt csak a cél, hogy a hasonló gondolkodásúak találkozzanak, és eszmét cseréljenek arról, hogy ki hogy éli meg a mindennapjait környezettudatosabban. Melinda egy zöld programmal pályázott, ahol a környezetvédelem, az ökológia, a tudatos élet szempontjai igen erősek, és alapvetően ezt egy anyák, családok által alakított körben, de már azért múlttal rendelkező csoport nevében teszi. Van egy csomó pomázi, aki szeretne, hogyha környezettudatosabban lehetne élni. És akkor elkezdtünk gondolkozni, hogy hogyan lehetne szemléletet formálni Pomázon zöld témakörben. Nagyon érdekelt minket, hogy mi, mondjuk mint Gyökerek és Szárnyak Alapítvány, mint kisváros program, hogyan tudunk ehhez a témához kapcsolódni, és hogyan tudjuk ezt támogatni. A kisváros program ad egy anyagi bázist, egy szakmai hátteret, és mellette egy olyan szabadságot, amiben sokkal könnyebb a körülöttünk zajló történésekre reagálni. Ők egy nagyon szerethető ügyet hoztak be ebbe a programba, amikor azt mondjuk, hogy fontos a környezetünk zöldítése, de legalábbis a zölden tartása, és hogy miért fontosak a fák és a természet közelség és annak megóvása, hogy felhívja a figyelmet arra, hogy ez nem fog az önkormányzat által megtörténni, nem fog az állam által megtörténni, és nem fog magától megtörténni, és hogy ehhez egész egyszerűen muszáj cselekedni. Egy pezsgőbb életű, a zöld szempontokat jobban előtérbe helyező Pomáz. Az nagyon jó lenne. Pomázon van ez az ökokör, ez abszolút nyitott bárkinek. Abban vesz részt az ember, ami neki szimpatikus. Már a művelődési házzal együttműködve rendeztük meg a mai napra meghirdetett női gardrób cserét, évszakváltó ruhacserét. Ez volt az első, és nagyon szeretnénk ezt folytatni pénzmentesen, cserebere alapon. Játékcserebere néven kezdtük. Ahogy a gyerekek nőnek, nyilván bizonyos játékok már nincsenek használatban, de még teljesen jó minőségűek. Ezzel, hogy csereberéljük, körforgásban tartjuk egyrészt a játékokat, 2, talán csökkentjük a fogyasztást, ami meg egy elég fontos szemlélet lenne így a mai társadalomban, amit el lehetne ültetni, hogy próbáljunk egy kicsit kevesebbet fogyasztani. Nagyon sokat álmodunk tényleg, abban jók vagyunk, a megvalósításhoz viszont néha kevesen vagyunk. Nekem az álmom, hogy ez a közösség nője ki magát, azaz a pomázi iskolák, a pomázi óvodák, hogyha szükségük van valamilyen segítségre, egy zöld program, egy apró kis projekt megvalósításán, akkor gondoljanak rá. De ugyanígy a lakosság is, hogyha tenne valamit, hogy önkéntesen ő is beleadná a részét, de szeretne támogatókat, szeretne hasonló gondolkodásúakat bevonni az ötletébe, akkor meg tudjon minket keresni, és tudjuk támogatni. Körülbelül az utóbbi években fogalmazódott meg, hogy egyrészt itt élek, ez egy dolog, de hogy akkor lehet, hogy amit tudok, hozzá is tehetnék ehhez a városi közösséghez, hogy jobb legyen nekem is, meg esetleg másoknak is.